Hát sziasztok! Köszöntelek titeket ismételten itt a csatornámon, és ez egy nagyon-nagyon random videó lesz, igazából hirtelen jött az ötlet, hogy akkor elkészítem nektek ezt a mai videót. Rendeltem a Sheinről, és hát ez is egy tartalom, és sokan szeretitek egyébként ezeket az unboxing felhol videókat, úgyhogy ez a mai is egy ilyesfajta videó lesz. Tehát, mint említettem, a Sheinről rendeltem, egy óriási csomagom érkezett, azért ez egy termetesebb rendelés lesz, úgyhogy gyorsan átmutogatom, hogy mik azok, amik érkeztek hozzám. Hát, ha valamelyik nektek is szimpatikus, megtetszik, ti is megrendelnétek. Nézzük is. Sok dolog van, amit már nagyon vártam, hogy megjöjjön, de haladjunk sorjában. Na, az első dolog, ez egy elektromos fogkefe tartónak egy ilyen védő videója. Ez egy ilyen kis picike dolog, amit így rá kell húzni az elektromos fogkefére, és ez megáltalja azt, hogy mindenféle ilyen vízkő, meg nyálka, meg amik, tudjátok, ki szoktak alakulni, azok kialakuljanak, úgyhogy szerintem ez hasznos lesz, ez egy egyszerű műanyag. Egyébként annyira olcsó, 200-300 forint, hogy szerintem abszolút, ha már annyira használódik, vagy annyira összekoszolódik, akkor abszolút le lehet cserélni és ki lehet dobni, de összességében pedig műanyag, tehát takarítható. Aha, ez is az elektromos fogkeféhez van. Ugye mostanában elég sokat utazunk, úgyhogy igazából ez egy ilyen kis védő az elektromos fogkefének az elejére, hogy a sörtei néha jöjjenek meg, úgyhogy szerintem ez is praktikus lesz. Na, ezeket nagyon-nagyon durván vártam már. Ebből rendeltem vagy 3-4 félét, ezek ilyen kefék. Ilyen esetben ezt úgy használjuk, hogy oda kezded és már használhatod is. Igazából különböző sörtéjű keféket rendeltem, hogyha jól emlékszem, mert szeretném takarítani a cipőket. Ugye Ajsi most már ovis lesz, meg egyébként is itt van a homokozás, a játszótéres időszak és minden. Nagyon-nagyon kedvesek szoktak lenni a cipői, és bár én egyébként összességében beteszem a mosógépbe a cipőket, és mosom mosógépbe a cipőket, azért amikor csak így a talpa vagy az oldala lesz koszos, akkor nem akarom az egész cipőt ezért kimosni. Erre rendeltem igazából ezt a kis cuki kefét, illetve hát amikor leeszi magát, és a ruhából is jó, lehet egy jó kis mondjuk paradicsomlevest kisikálni, szerintem arra is ez tökéletes lesz. Ezt se tudom, hogy micsoda. Napszemcsi. Na igen, erre nagyon-nagyon kíváncsi leszek, ugyanis találomra rendeltem 2 darab napszöveget, bár annak ellenére, hogy nekem a napszövegek 90%-a, és most nem túlzok, nem áll jól, szóval nagyon-nagyon nehezen találok az én arcformámhoz, fejformámhoz illő napszöveget, ami nem érzem azt, hogy úgy nézek ki, mint egy felfújt fejű valami. Szóval összességében azok a szemüvegek szoktak nekem jól állni, ami eltakarja a szemöldökömet is, és abban nincs talán ilyen nagyon pufók fejem. Van egy szemüvegem, amit sikerült, nem is eltörtem, hanem innen, tudjátok, ami összetartja itt ezt a részt, annak kiesett a kis csavarja. De összességében még jó szemüveg, úgyhogy ahhoz meg fogok próbálni csavart szerezni, és akkor fogom tudni tovább használni. Viszont most vettem a DM-ben egy napszemcsít, nagyon drágán egyébként, nagyon sokáig ott álltam a DM-ben, hogy most ezt így 8000 forintért egy napszöveget megvegyek, vagy ne vegyek, viszont nagyon tetszett a formája, az alakja, és úgy éreztem, hogy ez egy strammabb, strapabíróbb napszemüveg lesz, úgyhogy azt gondoltam, hogy akkor most erre így beruházok, és megvettem. De azért még így 2 kis 500 forintos szemüveget is rendeltem a Sheinről, hát ha ezek is jók lesznek. Hát igen. Szerintem most így nem kell magyaráznom. Ez nem lesz az a szemüveg, ami jól fog állni. El kell azt fogadnom, hogy ez a típusú napszemcsi, ami így felkanyarodik, ez nekem nem áll jól. Szóval, hogy annyira kerek az arcformám, hogy szerintem nagyon-nagyon nem áll jól, viszont ha csak így hajpántként akarom hordani, akkor az új napszemcsim, tudjátok, ilyen ízés, aminek ilyen kis bogyói vannak, és beleakad a hajatok. Úgyhogy ezt nem szeretem feltenni egyébként így a hajamra. Így amúgy nem olyan rossz, hogy előre hagyom, de így még nem fog napszemüveget hordani. Szóval nem szeretem feltenni, úgyhogy ez miatt erre mondjuk tök jó lesz. Írjátok meg egyébként, hogy ti mit gondoltok erről a napszemcsiről, de nekem így most első blikre nagyon nem. Ez is egy praktikusságnak rendeltem. Ez pedig egy szilikon kis tároló, amit a mosogatóhoz szeretnék tenni, és akkor ebbe fogom tenni a mosószert és a szivacsokat is, és akkor nem az lesz, hogy így mindig a mosdótálc a szélén tárolom, ahol ez miatt tiszta vízkő lesz az egész mosogató tál. Mosdó, értitek? Hanem akkor ezt fel fogom tudni tenni, és szerintem tökéletesen fogom tudni használni. A következő az egy nyaklánc lesz. Nagyon-nagyon tetszett a képen ez a nyaklánc, és azt már most látom, hogy nagyon csúnya a színe, mert ez ilyen sárga. Csúnya sárga arany. De mindegy, minden esetre maga a nyaklánc az szerintem nagyon-nagyon-nagyon szép, egy ilyen óriási kő. Szerintem ez egy nagyon-nagyon mutatós nyaklánc lesz, és ha már nyakláncok, akkor megpróbálom megkeresni, de az baj, annyira össze-vissza látok itt mindent, mert rendeltem egy ilyen ékszertárolót is, lehet, hogy ez lesz az, igen. Oh yeah! Annyira szép! Szóval ez egy ilyen kerámia ékszertároló kis kagylótál, nem tudom, virág, minek látja, és akkor majd tudjátok, amit éppen aktuálisan leszedek ékszert, azt csak így bele
helyezem, és akkor ez valahol így elő lesz hagyva, hogy amiket a legsűrűbben hordok ékszereimet, egy pár nyaklánc, meg fülbevaló, azt szerintem csak ebbe fogom így beletenni, és nem fogom őket gyorsan kivenni, úgyhogy ez is nagyon-nagyon hasznos lesz. Tovább haladva egy telefontok. Szeretem a mostani telefontokomat, mert egy ilyen átlátszó csillagos telefontok, de arra gondoltam, hogy purple, lila, ugye a kedvenc színem. Jobban adnám, hogyha 3D-s lenne és kijönnének a virágok, de oké, tök jó. Igen, ezt nem fogom kibontani, ugyanis egyet magamnak, egyet anyukámnak rendeltem fóliákat. Nem tudom, hogy melyik kié lesz, valószínűleg nem ez lesz az enyém, mert ez nagyon nagynak tűnik. Galaxy, igen, jó, ez anyái. Jöjjenek még a kefék, mert ebből még van, mint említettem. Következő típus, van kis tárolója, és bedugós, új bedugós, szóval ezt így kell fogni, és szintén tudod csikálni. Ez egy sokkal keményebb sörte, tehát tényleg így felnőtt cipő, meg cipőtalpakra jó. Ez meg inkább is puhább, szóval szerintem a babaruhákra ez mondjuk alkalmasabb. Jaj, de vártam már ezt is, te jó ég. Ezt kellek szépen egy egyszerű, de nagyszerű, és mindenkinek szükséges dolog, méghozzá fogpiszkáló. Konkrétan már hónapok óta járok a Lidlben, az Aldiba, meg a Spárba, és én nem tudok sehol fogpiszkálót, és lehet én vagyok pancser, de szerintem a Lidlben nincsen fogpiszkáló, úgyhogy most én ezt megelégeltem, és sírről rendeltem így egy szettet, és ráadásul potom összegér volt, úgyhogy szerintem teljesen oké, meg teljesen megérte. De ez egy olyan dolog, amiből nem kell ennyi, de csak így lehetett vásárolni, úgyhogy ezt majd így szétosztogatom. Ez összességében azoknak az embereknek lesz praktikus, akiknek amúgy műszempillája van, de én tök sokat használok szempilla szétválasztásra ilyen keféket, illetve ez a szemöldök felfésülésre is alkalmas. Úgyhogy ezek ilyen kis szemöldökbe szempilla fésűk, és ezek szerintem így mindig fogyóeszközök, mert ugye hajlanak a sörtéjük, meg beszíneződnek, ragasztó kerül belőlük, ahogy így odafixálod a szemöldökedet, és a többi, és a többi. Úgyhogy szerintem ez most nekem nagyon jól fog jönni, és hasznos lesz. Sokszor van olyan szempillaspirál rajtam, ami tökre összeragasztja a pilláimat, és ezzel tökéletesen szét fogom őket tudni választani, de ez hivatalosan inkább szemöldökre való spirál, mert hogy vettem olyat is, ami kifejezetten szempillára van. Pár száz forintos potom összegek tényleg. Így néz ki, és ez ugye, hogy belehajolsz, tökéletesen szét tudja választani a kis pillákat. Most jönnek itt nagyobb zsákok, csak nem tudom, hogy mik vannak bennük. Jó, ezeket tudom, ez későn. Ha már fogkefetárolás, akkor ez is egy fogkefetároló dolog lesz. És ez nem más, mint egy ilyen kis fogkefetartó vigyó. Igazából az elektromos fogkefét lehet belállítani, meg a simát is, de az elektromos fogkefe is belefér, és simán egy ilyen védőtartó. Nekem már van itthon egy ilyenem, és Áim is kért, hogy neki is vegyek már, mert hogy tök praktikus, és ő is szeretné így akkor így hordani, mert egyébként mindig, amikor elutaztunk, ezekbe az ilyen záratos ikás tasakokba pakoltam be mindig a fogkeféket, és hát ezért ez egy, tehát ideiglenesnek jó megoldás, meg egyébként nem rossz megoldás, de összességében nyilván tök pazarlás, hogyha gyakran utazik az ember, hogy folyamatosan azt hazaérsz, és akkor kidobálod, meg ilyesmi, úgyhogy most már neki is lesz. Ez egy könyvjelző, nagyon kíváncsi, hogy milyen lesz. Hú, de be van csomagolva. Amúgy jóval kisebb, mint én arra számítottam, de ez egy ilyen üveg, vagy műanyag, és bele vannak téve ilyen virágok. Elvileg, amúgy tényleg, halljátok? Ezek igazi virágok, konkrétan látszik, hogy bele van kajra préselve a virág. Ez nagyon szép, meg az aranydarabok is látszanak, hogy benne vannak. Az azért csecse, és nagyon szeretem ezeket az kis fityogókat, mert sokszor így nehéz észrevennem, hogy hol van a könyvjelző, hogy így nagyon beledugom ezt, meg akkor teljesen elmeríthetem az oldalba, mert elég, hogyha ez a fityula kilóg, úgyhogy ez nagyon cuki, ez nagyon tetszik. Ebből ilyen sokat küldtek, te jó ég. Én egyet gondoltam, atyavilág. Na ez egy ilyen kis hullámos alakú cucc. Nem tudom, hogy fogom ráaplikálni, de ja, hogy szétnyílik úgy. Aha, már tudom. Tehát ezt most így illusztrálom is nektek, így, és ezt így bele fogom tudni ide húzni. Tadám! És ez arra van, hogy védje, hogy ott a kábel ne törjön meg. És a kislányom előszeretettel babálja ezeket a töltőket. Ez kifejezetten arra van, hogy jól meg tudod fogni, egybe ki tudod húzni, egybe be tudod dugni, szóval ez védi azt, hogy ne törjön meg ezeknél a helyeknél a kábelet. Szerintem én ide is tudok tenni egyet a másik végére. Viszont, hogyha már ugye ilyen Type-C-s, vagy nem Type-C-s, hanem USB-s vége van a kábeleteknek, akkor arra szerintem már nem fogjátok tudni ráhúzni, de erre is még tökéletesen ráhúzható, szóval tök
jó, mert akkor én így most mindkettő végét fogom tudni védeni a töltőmnek. Még így is maradt 3, úgyhogy ezt majd még így tudom, tartjuk, vagy elosztogatom. Van még egy övecske, ez is nagyon-nagyon tetszik. Egyébként ez is kicsit ilyen órany, vagy hát ilyen sárga arany, vagy nem is tudom, hogy mondjam. Viszont összességében szép barna, és szerettem volna már nagyon egy barna, ilyen kis csecse övet, úgyhogy összességében meg szerintem tök jól néz ki. Haladjunk tovább egy ismételteni keféhez, és ha minden igaz, az utolsó változatú kefe, amit rendeltem, mert hogy ez egy ilyen kefe. Szóval én most, amit lehet, azt letesztelek kefék terén. Ez is, igen, ez is abszolút egy ilyen erősebb keféjű kefe, úgyhogy ez is inkább cipő, síka és takarításra lesz szerintem alkalmas, úgyhogy ruhára a szeg ez lesz. Igen, ez körömmatrica, úgyhogy ez majd, ez őszi. Én hiszem, hogy ez tavaszi, de ez full őszi. Hát akkor ez majd ősszel lesz jó, mert ezeken így falevelek, virágok, meg gombácskák vannak, egyébként szerintem baromi coki. Itt a másik szemüveg. Gyanúsan ez se lesz jó, de azért tudjátok, a remény hal meg utoljára, tehát így költi az ember a pénzét mindenféle hülyeségre. Atya világ, de rossz. Ez nagyon-nagyon nem áll jól. Úristen, hát ez nagyon, esetleg így letolva, de ez nagyon nem. Ez, főleg így föltolva, ez borzasztó. Ez borzasztó, jó? Hát ezt Larát megkérdezzük, hogy kellene neki, vagy Ajsinak elajándékozzuk, vagy valami, de írjátok meg a véleményeteket, ti hogy látjátok meg, hogy gondoljátok, és akkor ez mind üvegfólia, atyavilág. Ennyit rendeltem. Ez is Galaxy, aha, akkor ez is anyukámé, mert anyának tudom, hogy 2 rendeltem, úgyhogy akkor ez anyáé, és akkor ezek szerint magamnak is sikerült 2 rendelnem, tök jó. Sose elég lett belőle egyébként, iPhone 12. Ja, igen, mind a 2 az enyém, és ha jól tudom, az egyik privacy lesz. Ez is nem betörik, hanem kezd el engedni, és jön fel a fólia 2 sarkán a telefonomnak, és én ettől így rosszul vagyok, úgyhogy így időközönként leszoktam őket azért cserélgetni, úgyhogy vettem újat. Még egy dolog, kérlek szépen a bevásárló kocsihoz van, ugyanis nem tudom, ti hogy vagytok vele, na, még én tegyem hallod, ezt nem hiszem el. De én rühellem azt, hogy állandóan 100-ast kell keresgélnem, mert kiszállok a nyomi kocsimból, közben a gyerekkezét fogom, de közben viszem a pénztárcámat, és akkor ott így keresem, turkálok, hogy van-e 100-as, nincs 100-as, van 100-as. Már próbáltam azt is, hogy akkor így a kocsi középső részén tartok egy 100-as, de tudja, hogy 50 cuccal sétálok be, és fix a kocsiba hagyom, úgyhogy nem tudom, nekem az van, hogy ez így unblock nem vált be, meg nem bírom egyszerűen így magamnál tartani. Úgyhogy itt most több opció is lesz, hogy ezt hogyan fogom magammal hordani, meg tárolni. Végre sikerült felhúznom a karikára. Tehát ez egy ilyen kis bevásárló kocsi biléta, és egyébként elég kicsinek tűnik, úgyhogy remélem, hogy ez így forintra 100-as méretű is jó lesz. Azon is gondolkoztam, hogy a cipzájára ráakasztom a pénztárcámnak, és akkor mindig elől lesz. De azon is gondolkoztam, hogy csak beleteszem a táskámba, és akkor a fütyüla miatt hamar megtalálom, vagy a kocsiba, nem tudom, hogy még hol lesz a legpraktikusabb, csak ezt a 100-asozást, ezt ki akartam köszöbölni, és rendeltem egy ilyen kis bilétát. Következő, már nagyon kevés dolog van hátra, és igyekszem sietni, az egy táska lesz, mert hát táskába sose elég. És mint tudjátok, most nagyon-nagyon hódít a barna szín. És nekem már van itthon barna színű táskám, viszont az sötétebb, ez pedig egy ilyen világosabb, csoki barna színű táska. Pont az a kis kényelmes méret, ami nem a mindennap rohangálós méretem, mert nekem sajnos ahhoz nagyobb táska kell, hogy én így minden napra használjam. Nem mondom, azért ez jó büdös, az öv is, meg ez is nagyon büdös. Na de igazából ez egy így kinéző váltáska. Picit nagy nekem a pántja, majd lehet, hogy van 2 kicsi. Lehet, hogy kicsire fogom tenni, de minden esetre ez így néz ki. Képen egy picit máshogy nézett ki, de szerintem ez csak azért van, mert még nincs teletömve, mert hogy ez így nincs, nem kéne, hogy felfele álljon. És ha minden igaz, ha jól megpakolom, akkor elvileg ez így majd be fog esni, és akkor ennek kicsit ilyen alakja lesz. Igen, valahogy így tudom elképzelni. Akkor van még nekem egy edzős táska. De jó anyaga van. Fú, ennek nagyon-nagyon örülök, és ezt már nagyon-nagyon vártam. Nagyon vicces ennek is az alakja, most így első blikre, belül sincsen túl sok zsebe. Ez mondjuk nagyon menő. Aztán nézzétek, de van oldalt egy zsebe, ami ilyen bazi nagy. Szóval, hogy ez bevisz, tök sokáig bemegy középre ez a zseb, és ez azért, mert veszek, ez cipőnek van. És ez nagyon jó, mert akkor nem kell szarakodnotok az acskóval, hanem egy külön zseb, ami nem piszkol össze mást, ide bedugod a kis cipődet, ezt szépen így becipzározod, és akkor a maradék helyre megbeteszed a dolgaidat, és akkor igazából ez is ugye állíthatós, hogy mekkora legyen a pántja, és akkor kis edzős táska. Ezt már nagyon-nagyon vártam.
vártam, mert mindig ilyen zacskók, szatyrok és egyebekbe jártam edzeni, és már ki vagyok tőle, úgyhogy ezt nagyon-nagyon vártam már. És akkor 2 dolog maradt hátra. Az egyik, az egy kedves ismerősöm által javasolt dolog, amit mindenképpen le fogok most videózni, hogy fogok használni, mert nagyon érdekel. Ez egy ilyen teleszkópos, kanapé alól kiszedő bigyó. Szóval rácsavarom szépen, és akkor ez ilyen teleszkópos. Ekkora. És kérlek szépen ennek a vége így hajlik. És ez elvileg pont akkora, hogy köbö minden olyan bútor alá, aminek van lába, tehát hogy nyilván amit full a talajon van, az de hát ez értelemszerű, ezt nem kell magyaráznom. Tehát aminek picit is van lába, ez elvileg pont akkora, hogy minden alá befér, és akkor ki tudsz szedni játékokat a kanapé alól, meg az ágy alól, meg a hűtő alól, és ki tudsz takarítani, mert hogy ez elvileg olyan anyagból van, ami így magára tapasztja a port, és egyébként meg ugye lehúzod, mosható, szárítható, mit tudom én, mindenféle minden, de tökéletesen kiszedi a dzsúvát kanapé alól, úgyhogy ezt fogjuk tesztelni, és nagyon nagy reményeket fűzök hozzá. És a legutolsó az egy Daisy kis felső, amit nem tudtam otthagyni, ez egy teljesen átlátszó kis fehér felső, amit mindjárt felpróbálok, mert pont fehér póló van rajtam, és pont így képzeltem el, hogy egy fehér újatlanra, vagy topra, vagy valamilyen fehér dologra még extraként ráveszem, úgyhogy nekem tökre tetszik. Most még nem mutatom azt a pár dolgot, amit ki akarok próbálni, és aztán ennyi. Na, itt a felső felvéve, most pont egy ilyen fehér póló van rajtam. Így amúgy egy kicsit, nem is tudom, úgy így se rossz szerintem, őszintén, szóval most nem tudom, mit gondoljak, így hosszú ujjúval, de összességében nem így gondoltam, mert így amúgy extráz, tehát hogyha egy basic fehér felső van rajtatok, akkor egyébként abszolút extrázza azt, viszont én inkább úgy képzeltem el, hogy majd egy újatlan trikóval venném fel, és akkor ugye a kezemet azt abszolút csak csípke borítja, viszont ez nagyon rövid, meg nyilván nagyon átlátszó, tehát hogy mindenképpen venni kell valamit alá, fehér toppal, vagy fehér újatlan felsővel képzeltem el, de még ez se rossz, szóval, hogy egy nagyon basic outfitet még így is szerintem feldob, úgyhogy ez tökre jó. Na, most pedig ezt a teleszkópos dolgot fogom kipróbálni. Nagyon-nagyon kíváncsi vagyok, és remélem, hogy mindent jól fogtok látni, de hogy ezt így bedugom a kanapé alá, főleg egy suhintással. Azt figyelitek? Mennyi dzsuva jött ki? Te jó ég! Lehet, hogy nem most kéne csinálnom, amikor nem fog tudni felporszívozni utána. Jó, hát ez már most szerintem nagyon bevált, ugyanis abszolút tényleg magába issza a port is kihozza, és ha lenne játék, akkor szerintem azt is tökéletesen ki tudnám szedni a kanapé alól, pedig én így is időszakonként megkérem a férjem, hogy húzzuk el a kanapét, és igyekszem kiporszívozni alatta, de hát most látjátok, hogy mennyi dzsuvát kiszedett. Köszönöm, hogyha még itt vagytok, és velem tartottatok a videó végéig, remélem, hogy tetszett nektek, és hát ha valamit is praktikusnak találtok, és szívesen rendeltek meg ti is. Úgyhogy remélem tudtam egy kis inspirációt adni, vagy csak szimplán érdekességet mutatni, szórakoztatni benneteket. Úgyhogy találkozunk jövő héten a legközelebbi videóban, addig is legyetek jók, vigyázzatok magatokra. Sziasztok!